Koronavírus. A korlátozó intézkedéseknek köszönhetően megállt a Keniziben kezelt betegek számának a növekedése. Felkészültek a rohamra. 1500 tonna hal értékesítését tervezi a hortobágyi halgazdaság a karácsonyi időszakban. Magabiztos győzelem. 4-1-re nyert a Loki labdarúgó csapata a Szentlőrinc ellen. Így továbbra is veretlenek hazai pályán. Köszöntöm Önöket! Ez a Debrecen Televízió híradója a napszemle. November 26-a csütörtök van, már is jövünk a legfrissebb helyi hírekkel. Átlépte a 10 000-et az azonosított koronavírus fertőzöttek száma a megyében. A korlátozó intézkedéseknek köszönhetően azonban megállt a Debrecenben kezelt COVID-betegek számának növekedése. Közben a tankerületben zajlik a pedagógusok szűrése. Egy debreceni iskolában több pedagógus megfertőződése miatt óvintézkedésként rendkívüli szünetet vezettek be. Hajdúbiharban 395 új fertőzöttet azonosítottak egy nap alatt a csütörtöki adatok szerint. A megyében már meghaladja a 10 000-et a járvány kezdete óta igazolt koronavírusosok száma. Hajdúbihar a negyedik legfertőzöttebb megye. A Kenézi Gyula Egyetemi Kórházban működő járványügyi ellátóközpont bírja a terhelést, van még férőhely az újabb betegeknek. Gyakorlatilag a 2 héttel ezelőtti lezárások azt eredményezték itt nálunk a keleti megyékben, mind a 3 nagy keleti megyében, hogy stagnálnak azok az egészen magas szinten beállt betegszámok, amik 2 héttel ezelőtt voltak. Várkonyi István, a Debreceni Egyetem infektológiai klinikájának a vezetője elmondta, változatlanul a 40 és 50 év közötti korosztályba tartozik a kórházi kezelést igénylő koronavírusosok jelentős része. Debrecenben már javában tart a favipiravir és a remdesivir nevű gyógyszerek klinikai vizsgálata, és az eddigi eredmények biztatóak. A vírus szaporodás gátlására rendelkezünk bizonyítékokkal szerte a világon mindenhol, és ezt klinikai oldalról is meg tudom erősíteni, hogy rendkívül nagy számú beteget kezeltünk, akik nagyon jól reagáltak a kezelésre. Egyetlen titka biztosan van a kezelésnek, elsősorban a favipiravir vonatkozásában, nagyon korán el kell kezdeni. Közben a debreceni tankerületben zökkenőmentesen zajlik a pedagógusok koronavírus szűrése, többségük igényelte a tesztelést. A tankerületi központ tájékoztatása szerint a debreceni Árpád vezér általános iskola 49 pedagógusa közül 9-nél koronavírus fertőzést igazoltak. Emiatt óvintézkedésként november 27-éig rendkívüli szünetet rendeltek el az intézményben. A célzott tesztelés átfogó eredménye a hétvégére várható. Ózongenerátoros fertőtlenítőt adományozott a Porsche Hungária Kft. A Mélius Juhász Péter református idősek otthonának. A cég áprilisban indított kampányában a szervizek díjából különítettek el egy meghatározott összeget egy hónapon keresztül. Az így összegyűlt 10 millió forintból 20 ózongenerátoros berendezést vásároltak, és ezeket idős otthonoknak adományozzák. Az egyiket a debreceni intézmény kapta. A Magyarországi Református Egyház diakóniai irodájának fenntartásában működő idős otthonban jelenleg 82 ellátott van. A járvány kezdete óta itt nem volt fertőzött. Az intézmény vezetője abban bízik, hogy a most kapott berendezés tovább segíti a koronavírus elleni védekezést. Újabb adományt osztott ki a debreceni karitatív testület a nehéz sorsú családoknak. Ezúttal egy debreceni vállalkozó felajánlását, burgonyát juttattak el a rászorulók részére. Krumplival megpakolt autóval indult el ma a debreceni karitatív testület, hogy ismét segítsen a koronavírus járvány miatt nehéz helyzetbe került családoknak és időseknek. Egy debreceni vállalkozó, Barca Dániel, több mint 1600 kg burgonyát ajánlott fel, amiből összesen 110 család részesül. A karitatív testület saját adatbázisa alapján úgy igyekszik kiválasztani a kedvezményezetteket, hogy senki ne maradjon ki a segítségnyújtásból. Továbbra is várják a felajánlásokat, de arra kérik az adományozókat, hogy a tartós élelmiszerek mellett, most ha lehet, fertőtlenítő szerekkel, akár maszkokkal is segítsék a nélkülözőket. Egy hónap múlva karácsony, ami azt jelenti, hogy megkezdődött a csúcs szezon a hortobágyi halgazdaságban. A cég vezetője azt mondta, lesz elegendő hal az ünnepi asztalokra, és az ára sem lesz magasabb, mint tavaly. Az ország legnagyobb halgazdasága évente 3000 tonna pontyot, busát, harcsát értékesít, felét ezekben a hetekben.
Ősz közepén a tavile halászással indult a felkészülés a karácsonyi szezonra a hortobágyi halgazdaságban. Ez a munka azóta is tart, de párhuzamosan már a téli telelőkből is folyamatosan adják ki a halat. Egy hónap múlva karácsony, a legtöbb magyar család asztalára ilyenkor kerül valamilyen halétel. A pontyot szeretik a magyarok, és ez egy pontyos tógazdaság. Így 80%-ban pontyot tenyésztünk, de van mellette busánk, amúrunk, ragadozónk, ezen belül harcsa, süllő és csuka is. Az ország legnagyobb halgazdasága évente 3000 tonna halat értékesít, ennek felét a téli ünnepek előtt. Jó minőségű hortobágyi halból idén sem lesz hiány, ezért jelentős árváltozás nem várható. Nagyjából hasonló árakkal találkozhatnak majd a vásárlók idén is a halaspultoknál, mint a korábbi években. Mi úgy tervezzük, hogy egy számjegyű, egy 4-5%-os emelést szeretnénk végrehajtani decemberben, de ebből lehet, hogy a vásárlók a boltokban semmit nem fognak megérezni. A hazai halfogyasztás az elmúlt években kismértékben emelkedett, ez egy személyre lebontva átlagosan 6 kilót jelent évente. A hortobágyi gazdaság ezért is támogatja a szakmaközi szervezet Halpéntek elnevezésű akcióját, amely célja, hogy hetente legalább egyszer kerüljön egészséges halétel a magyar családok asztalára. A Csapókertben folytatódott az Ültessünk 10 000 fát Debrecenben elnevezésű kezdeményezés. Itt ma 21 gömbkőr is ültettek el. A tervek szerint az ősz folyamán 150 helyen összesen 1000 fával gyarapodik majd Debrecen zöld területe. Fa került az ültetőgödörbe ma délután a Kuruc utcában. 21 gömbkőr is fát telepítettek ide. A lakók is örömmel segítettek a munkában. Nagyon fontosnak tartom a zöldövezetet, a fák pótlását és gondozását, a környezetünknek a friss levegőjét. Az utóbbi időben érezhető a Csapókert folyamatos fejlődése, melynek része most a fák ültetése is, köszönet ezért a városnak. Ez a mostani akció az Ültessünk 10 000 fát Debrecenben elnevezésű kezdeményezés része, amely során 5 év alatt 10 000 fával akarják gazdagítani a várost. A Csapókertben is az a cél, hogy még zöldebb környezetet teremtsenek az itt élők számára. Ez egy hosszú távú föltetési folyamatnak az első szakasza volt. Én bízom benne, hogy nagyon-nagyon sok fát fogunk tudni majd még itt elhelyezni itt a Csapókertben, hiszen azt gondolom, hogy egy ilyen kertvárosi övezetnek a legfontosabb része a fa és a természetes környezet, és azt tapasztalom, hogy a lakóink nagyon-nagyon örülnek ennek a folyamatnak, úgyhogy bízom benne, hogy ápolni és óvni is fogják ezeket a fákat, amit ma elültettünk. Tasó László, országgyűlési képviselő szerint az egészséges levegő és környezet fontos az emberek számára, ezért is tartja jónak a város kezdeményezését. Debrecennek ez egy jó elképzelése, hogy 10 000 fát fog ültetni, de emellé kell tenni azt is, hogy meg kell őrizni a meglévőket is. Tehát figyelni kell a meglévő erdőállományra is, azt is meg kell tartani, meg kell vigyázni, meg kell őrizni, gondoskodni kell a vízháztartásnak a helyreállításáról. Bízom benne, hogy ezt úgy, hogy eddig is láttam és tapasztaltam, megfelelő hatékonysággal csinálják majd. Az önkormányzat 35 millió forintot fordít az idei fásításra. Ősszel 150 helyen több mint 1000 fát ültetnek el a városban. A szezon egyik legnehezebb mérkőzése előtt áll a Deac futsal csapata. Elek Gergő játékosai pénteken este a listavezető haladás ellen lépnek pályára hazai környezetben. A szombathelyiek eddig szinte hibátlanok a bajnokságban, miután 9 győzelem és 1 döntetlen a mérlegük. Az együttesben szerepel a válogatott több alapembere, köztük a teljes mezőny legjobb centere, Drót Zoltán. Emellett 2 kiváló légiósuk van, akár csak a Deacnak. A debreceniek egy 9-1-es győzelemmel hangolódtak a holnapi találkozóra a Nyír Gyula ellen. Elek Gergő vezetőedző szerint a rutin és az esélyek egyelőre a haladás mellett szólnak, de szeretnék megnehezíteni az ellenfél dolgát. Növék a jelen, és hát hogyha miénk a jövő, mert mi nálunk is van kevés külföldi, vannak már válogatott közeli játékosaink, akik jóval fiatalabbak, mint a haladás játékosok, úgyhogy én egy jó mérkőzésben reménykedek, és igazából ez az, ami a legfontosabb, nem feltétlenül még a győzelem, az majd a rájátszásban. Megőrizte 100%-os mérlegét hazai pályán a DVSC labdarúgó csapata. Kondás Elemér együttese ezúttal a Szentlőrinc ellen győzött magabiztosan 4-1-re. A sikernek köszönhetően a Loki továbbra is 5 pontos előnnyel vezeti az NB2-t.
Egy hatalmas Dzsuzsák Balázs lövéssel indult a találkozó, de ezt még tudta véden is lakta, a Szent Lőrinc debreceni nevelésű kapusa. A félidő derekán aztán a Loki védői támadó erényeket csillogtatva jutották gólokhoz a hazaiakat. A 20. percben Szatmári Csaba bólintott a hálóba egy szabadrugás után, 3 perccel később pedig Pávkovics Bence növelte a DVSC előnyét egy újabb pontrugást követően. Sajnos amiben nagyon erősek ebbe a bajnokságban ez a támadó pontrugás. Erre is kiszúrtunk, sajnos igen, kiosztottunk a feladatokat egy pár játékosnak, embereket, sajnos 2 pontrugásból kaptunk 2 gól. Fordulás után 3 perc kellett a 3. hazai találathoz. Szécsi Márk beadása után Sós Bence fejelt a rövid sarokba. A 3 gólos előny tudatában kissé lankadt a debreceniek figyelme, amit a 79. percben ki is használt a vendégegyüttes. Az utolsó szó azonban a Lokié volt. 5 perccel a vége előtt a csereként beállt Tisler Patrik értékesítette egy zicsert, beállítva a 4-1-es végeredményt. Végig kezünkbe tartottuk a mérkőzés irányítását. Szép gólokat lőttünk, sajnálom a kapott gólt, mert ugye volt egy faut, aztán nem reagáltuk le kellőképpen, ennyi tulajdonképpen. De egy szimpatikus játszani próbáló ellenfelet fogadtunk a mai napon. Győzelmével a Loki továbbra is vezeti az MB2-t. Az együttes hétvégén a Haladás otthonában lép pályára. Eddig tartott ma a napszemle. Riportjainkat keressék a dehír.hu hírportálon, illetve a Médiacentrum Debrecen mobiltelefonos alkalmazásán. Híradóval legközelebb holnap este 7-kor jelentkezünk. Viszontlátásra!